A mozdulatlan térben Jotengrit, a mindent átható Isten pihen. Majd megmozdul és teremt. Megszületik belőle az ikerörvény, mely magában hordozza a fejlődést. Így ő áthatja jelen világunk minden részét. Egy nagyszerű égi aranyasszony, Anyahita. Drága fiaim, ma az idők mélységéből ismét szólhatok hozzátok. Mindent szabad, ami nem árt másnak. Ne bánts, ne árts, istápolj, segíts. Őseink mélységes tudásukat mind a mai napig továbbadták. Ez a tudás és szellemi erő máig is segíthet minket, hiszen bennünk élnek. Fiaim, szívetek hallja meg Jotengrit szavát. 1, 1-ből 2, 2 meg 1. Halljanak eljöve már, fehér van aranyos kantárba, sönnyerezedős teskengyel, Istenének lovat nyerzel ősi hűnépe. Az égi lovas Isten fia, Level. A régi időkben a nagy hős Má, avagy Matyó a lovas nemzeteket ismét egyesítette. Halála után istenné szellem testesült, és tovább segítette az éjfeszítő lovas nemzeteket. Fiaink ezért Mátőn istenként tisztelték. Alpaslán fia Buda meghalt, és a nagy hun szövetség széthullott, Level lett a fejedelem. 2 támasza volt. Izbor, a székely, azaz Gimbellár fejedelem, és Acsád, a kangárbesenyők vezére. Ezzel 3-ra emelve a nemzetek számát, akikből később a magyar nép sarjat. Bár aranyos palotájában számtalan fizetett asszonya élt, nem lelte kedvét bennük, mert igaz feleségre vágyott. Elment tehát anyjához, Anikhoz. A unokáról, ki nyomdokodba léphet, magadnak kell gondoskodnod, édes gyermekem. Bizony ideje volna már. Egy szépséges gímszarvast pillantottak meg. A legények nyomban utána eredtek. Ám Level megérezte, hogy ezt a szarvast soha el nem ejthetik, hiszen ez egy szellemszarvas. Nem vagyok én ölendő vad, nem vagyok vadölő vad sem. Szarvam gyullad gyújtatlan, lángjal szíkoltatlan, szól a fűben a haris, asszony vagyok magam is. Épp a Gazánykagán városának közelében ért le az Etil mentén, de nem botlott senki fiába, mert erős bűbáj óvta őket. Tábort ütöttek. Kik fiai vagytok? Mi nevetek? Meg mi fenének karcolgatjátok egymást? Újtigor és Kújtigor volnánk, Cserkesz fejedelemfiak, Adügelyi kersarjai. Nem haragból bajlódunk, hanem Gyul király egy szem leányáért küzdünk életre halálra. Mikor a zene forrásának a közelébe értek, a lélegzetük is elállt, midőn a sok meztelenül fürdőző lányt megpillantották a tündérek tavában. Levelnek sikerült elkapnia Gyöngyvér király kisasszonyt és a nyeregbe emelnie. A legények ennek okáért imigyen csitítgatták a leányokat, kiki a magáét. Szeretlek, kislány, nagyon. Farkas voltam, bárány leszek. Minden kedves szerint teszek. Haj, bizony rád bízom az életemet. Rigó szállott a fűzfára. Nem vagyok akárki leánya, bárki legényé sem leszek. Életemtől búcsút veszek, haj, bizony meghalok inkább. Ahogy Gyöngyvér megpillantotta Level sátrán a napos holdas lófarkas boncsokot, már tudta, hogy nem akárki fiával sodorta össze a sorsa. Level üzen Gyul királynak, hogy küldene tüstént 7 rend díszes, és legalább 1 rend még díszesebb ruhát, ha nem akarja, hogy leányát, meg annak pajtásait meztelenül vigyék a lakodalomba. Gyul király hamarosan meg is érkezett, de nem ám csak a ruhákat hozta, hanem vitézei színejavát is.
A sereg láttán Level és legénypajtásai nyomban felhúzták az íjaikat, Gyul király vitézei szintén így tettek. Vívjunk meg egymással! Má, fia Level! Küzdjünk, ahogyan a tátosok küzdenek! Gyul király vörös bikává változott, Level kék bikává. Küzdöttek, küzdködtek, de sehogy sem bírtak egymással, sőt már úgy tetszett, hogy a vörös bika győz. Ez az erős nemzet, míg hű marad Mátünhöz, az égben lakó Istenhez, erőt nem vehet rajta senki és semmi. Level visszaérkezve Szabír hazájába, a fehérbolárok kíséretében az országát gondokban találta, mert távolléte alatt nagyon megsokasodtak. Ezért fele népével útra kelt, nagy haddal érkezett Level Asuovba, ahol nagy szükség lett az új hadakra. A gazány Kagán annyira megszeppent az új erős hatalomtól, hogy többet nem is jelentkezett adókért. Gyöngyvér nagyasszony egy fiúgyermeket szült, akit Levednek neveztek el. Amikor felnőtt, feleségül vette a gazány Kagán leányát, Karagült, magyarul Fekete Rózsát. A gazányok erővel összetartott népei ekkor elérkezettnek látták az időt, hogy lerázzák a Kagán igáját, de leverték őket. Két vezér, Karán meg Kurbád nemzetségeikkel Leved oltalmát kérték, a Kagán pedig nem mert újat húzni a magyarokkal. Mátün, a magyarok istene, velünk van, velünk él, velünk hadakozik. A Leved vezette lovas népek megidézik Mátün szellemét. Mindenről a saját idejében, saját környezetében bizonyosodik be, hasznosé, károsé. Ennek megítélésében az oktalan kövesse az okosabbat. Csak egység legyen, mert minden széthúzás az én erőmet gyengíti, ki oltalmazó istenetek vagyok. Leved megerősítette országát, más népeket nem háborgatva, csak néhány északi szláv népet vett szigorú pártfogásába, mert ezek sokat éheztek, ezért lopni és rabolni jártak. Leved megtanította és kényszerítette őket földjeik megművelésére. Levét tekintélye a Varég-tengerig terjedt. Ez Aszufló-Szavard országának, a Malgor Szövetség kezdetének, a magyar nemzet csírájának a története. Aki nem hiszi, gondoljon mást, vagy járjon utána. Aki jobban tudja, adja elő jobban. Mi így tudjuk, mert a három ős így hagyta ránk.